Szombaton a Megyeházán kezdődött a Magyar Kultúra Napját ünneplő eseménysorozat. A résztvevőket az agrárszakképzésért felelős helyettes államtitkár köszöntötte. Román István kiemelte, a magyar kultúra sokszínűségünket jelzi Európában. Sesták Oszkár, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés elnöke az ünnepségen azt mondta, minden nemzedéknek kötelessége, hogy továbbadja a kultúráját az utána következőknek. A rendszerváltás óta egy nagyon szép hagyománnyá fejlődött Szatmárcsekén a Magyar Kultúra Napi Ünnepség, amelynek országos jelentősége van. Ezt 10 éve csatlakozott a megyei önkormányzat is, amikor régi adósságunkat törlesztve kölcsének szobrot emeltünk a megyeház előtt. Ennek éppen 10 éve. És azt követően minden évben megkoszorúzzuk így a Magyar Kultúra Napján kölcsei szobrát, adózva az ő emlékének és az örökségének. Ünnepi beszédében Jánosi Zoltán, a Kölcsei Társaság elnöke azt hangsúlyozta, Szatmárcseke a Magyar Kultúra Napján a teljes nemzet fővárosává válik. Nagy öröm az és büszkeség lehet minden Szabolcs-Szatmár-Berekben lakónak, hogy a magyar himnusz itt született. Kölcsei utólag is azt igazolja az időben, hogy nincs egyetlen négyzetcentiméter hely sem Magyarországon, ami ne lenne egyenrangúan fontos, akár a fővárossal, vagy más nagyvárosokkal. A műsorban fellépett Dani Attila tárogatóművész, valamint a Cantarella kamarakórus. Az ünnepséget követően az önkormányzatok és civil szervezetek képviselői koszorúkat helyeztek el a himnusz költőjének szobránál a megyeháza épülete előtt. Vasárnap Szatmárcsekén istentisztelettel kezdődött az ünneplés a református templomban, ahol Fabinyi Tamás evangélikus és Fekete Károly református püspök hirdetett igét. A Kölcsei Társaság megemlékezésén az idén is kitüntették a magyar kultúra egy olyan kiemelkedő képviselőjét, aki életművével gazdagítja nemzeti kultúránkat. Idén a Kölcsei Társaság emlékplakettjét Nyíregyháza szülötte Kósa Ferenc Kossuth Díjas filmrendező vette át. Ennek a díjnak az a jelentősége, hogy megpróbáltam Kölcsei Ferenc szellemében gondolkodni az egész életem során. Mindegy, hogy filmet csináltam, könyvet írtam, vagy fotókat készítettem, abban Kölcsei Ferenc intelmeinek a szellemisége benne volt. És benne is lesz, amíg élek. Szatmárcsekén nem csak az ünnep alkalmából, hanem a hétköznapokon is különleges figyelemmel ápolják a himnusz szerzőjének emlékét. A Kölcsei család teljes mértékben beleivódott, illetve átivódott teljesen a falu lakosságába, a falun élő emberekbe. Mai napig megvannak, főleg az idősebb embereknél, hogy még mindig azokat a földrészeket úgy hívjuk, hogy ez a Kölcsei Ákosé volt, ez a Kölcsei Istváné. Ugyanúgy a Kölcsei erdőket nyilván tartjuk, de maga Kölcseinek a szellemiségét is én úgy gondolom, hogy már gyerekkortól elkezdjük úgymond belenevelni a gyermekekbe, óvodáskortól általános iskolát beleértve. A rendezvényen a köztársasági elnöki hivatal képviseletében Gró János Gáspár köszöntötte a résztvevőket. A Kölcsei életmű és személyiség az a lelkiismeretesség, tudatosság, európai nyitottság, ugyanakkor a helyhez való kötődés, majdhogynem azt mondom, hogy minden együtt. Egy hihetetlenül gazdag életmű, a klasszikus kultúra ismerete, a kortárs európai kultúra ismerete, és közben mégis a nemzet iránti teljes szívvel, lélekkel, valóval, az egész élettel való kapcsolat és kötődés. Tehát az a hűség, amelyik számára minden többlettudás, amit meg tud szerezni valaki, azt mind a nemzet szolgálatába akarja állítani. A Szatmárcsekei templomban rendezett megemlékezésen közreműködött Csíkos Sándor színművész, Varnuszk Szavér orgonaművész, valamint a debreceni Ady Endre gimnázium leánykora. A rendezvény Kölcsei sírjának megkoszorúzásával zárult a község temetőjében.